Köszöntöm a kedves nézőket, Önök a Kaposport magazin november 13-ai adását látják. Magabiztos győzelmet aratott a hétvégén a Kométa Kaposvár kosárlabda klub a Zalaegerszeg ellen. A KKK egyik nyerő ember a nemrég szerződtetett amerikai irányító Taj Idi volt, aki 25 pontos teljesítménnyel mutatkozott be új csapatában. A bajnokság egyik legjobb formájában lévő csapatát, a negyedik helyezett Zalaegerszeget fogadta a bajnokság hetedik fordulójában a Kaposvár. A kékmezes ZTE elmúlt 4 meccsét megnyerte, ezzel szemben a KKK 2 vereség után szeretett volna javítani. A somogyiak légióst is cseréltek a közelmúltban, Taj Idi pedig rögtön egy triplával mutatkozott be új csapatában a meccs elején. Kezdetben kiélezett csata folyt a pályán, majd a Kaposvár kezdett folyamatosan ellépni ellenfelétől. A Zalaegerszeg ráadásul nem nagyon tudott közel férkőzni a hazaiakhoz, a második negyedben pedig már 10 pontra nőtt a különbség. A fél időben 49-37-re vezetett a KKK, a fordulás után pedig Idi elsüllyesztett újabb 2 triplát. A kaposváriak új irányítója remek találkozót zárt, 25 ponttal fejezte be a meccset, közte 6 bedobott hármassal. A Zalaegerszeg viszont gyenge napot fogott ki, a harmadik negyed elején 6 perc alatt 4 pontot szereztek, és összességében is igen rossz volt a dobó százalékuk. A kaposváriak közül mindenki hasznos tagja tudott lenni a csapatnak támadó és védő oldalon egyaránt. A negyedik játék részben ennek köszönhetően már a 20-at is átlépte a különbség. Idi mellett Remi Éből is kiemelkedett a somogyiak közül, az amerikai bedobó is 25 ponttal zárt, 14 bedobott büntetővel. A meccs végére ugyan zárkózott picit az ETE, de a Kaposvár győzelme nem forgott veszélyben. A KKK végül 89-78-ra nyert. Egy nagyon erős keretet és egy nagyon jó formában lévő Zetét sikerült legyőznünk. Szerintem egész mérkőzésen remek volt a hangulat. Végig mellettünk álltak a szurkolók, ami plusz energiát adott. Fiatal játékosaink is jól szálltak be a mérkőzésbe, és a magyarok is szépen építették magunkat, ami alapvető cél. És ez, hogy ilyen szurkolást kapunk, és ha van ilyen pozitív környezet, ez nekem egy ilyen újra formálódó csapatnak, és nekem is, mint edzőnek nagyon sokat jelent. Sokat készültünk a meccsre, mégsem játszottunk jól, főleg a védekezést illetően. Hatalmas probléma volt, hogy egyénieskedve kosárlabdáztunk, nem csapatként. Ez a jövőben remélem többet nem fordul elő. Ha el akarjuk érni a céljainkat és jó csapattá szeretnénk válni, jobb teljesítmény kell védő és támadó oldalon is. A Kaposvár 3 győzelemmel és 4 vereséggel 10. a tabellán. Az együttesre a következő fordulóban igen nehéz feladat vár. Váradi Kornél csapata ugyanis szombaton a bajnokságot 7 kör után veretlenül vezető Albafehérvárhoz látogat majd. Őszi bajnokok lettek a kaposvári tekések, a közutasok ugyanis a Répcelak és a Győr elleni győzelem után sem hibáztak, és a szünet előtti utolsó fordulóban a címvédő Szeged skalpját is megszerezték. A házigazda közutasok a még veretlen tavalyi bajnokot fogadták a napokban az őszi szezon utolsó fordulójában. A csapat 2 héttel a Bajnokok Ligája meccs előtt szeretett volna önbizalmat gyűjteni egy hazai diadallal. Ha meg tudjuk ismételni a Répcelek elleni mérkőzésen, amit el tudtunk érni eredményt, meg egy kicsit meg tudnánk fejelni, akkor azt gondolom, hogy lenne esélyünk. Aztán majd meglátjuk szerintem, itt az idegek harca is lesz. Tehát mind a két csapat nagyon jó formában van. A Szeged azért már nagyon jó fát, tehát 3800 fölötti eredményt is dobott, amit nekünk még nem sikerült elérni, de ez egy más mérkőzés lesz. A két bajnok esélyes összecsapásra a vendégek is igen elszántan érkeztek meg. Tulajdonképpen veretlenül érkeztünk ide, de hát itt meg egy veretlen csapat fogad minket, úgyhogy egy nagyon jó paszba levő, nagyon jó erőket képviselő Kaposvár ellen kell pályára lépjünk. Hát én nagyon bízom abban, hogy sikerül a veretlenségünket megőrizni, tehát egy döntetlen vagy egy győzelmet várok a csapatunktól. A kaposváriak végül bravúros 5-3-as győzelmet arattak. Nagy Gergő 653, Farkas Sándor pedig 632 fával járult hozzá a sikerhez. Ráadásul az MB2-es csapat is nyerni tudott. Ők a Sopron felett diadalmaskodtak 8-0 arányban. A mi formánk ez nem annyira egyenletes, idegenben kicsit gyengébb néha, de itthon azért oda tesszük magunkat, remélem.
A szuperligás közutasok tehát az első kör után egyetlen csapatként veretlenül vezetik a tabellát. A Bajnokok Ligájában az SKK Rheindorf lesz az ellenfél. A kaposváriak idegenben kezdenek november 25-én, a visszavágó pedig december 9-én lesz a Szántó utcai csarnokban. Szerafin Zsófiát, városunk ifjúsági világbajnok kajakosát köszöntötték a közelmúltban a Desedai Csónakházban. A kaposvári vízügyi SC fiatal tehetsége utolsó éves ifistaként maratonszámban Európa-bajnoki elsősége után idén a VB aranyat is bezsebelte. Zsófi legyen a jó példa arra, hogy igen, a Desedáról is el lehet jutni világbajnokságra, Desedán is el lehet érni azt, hogy világbajnok lehet valaki. Ezekkel a szavakkal köszöntötte Dél Tamás alpolgármester az Európa bajnoki elsősége után az augusztusi ifjúsági világbajnokságon kajak egyesben 17,7 kilométeren is aranyérmet szerző sportolót. A kaposvári vízügyi SC vezetői szerint Szerafin Zsófia kivételes tehetségű sportoló. A formája az augusztusban meg még tovább fejlődött, tehát olyan szintre jutott el, amit nem gondoltam volna, hogy idén eljutunk ide, és olyan magabiztos versenyzéssel, gyorsasággal, robbanékonysággal, állóképességgel, taktikai fegyelmezettséggel múlt a felül a mezőnyt, hogy elképzelhetetlen. A közvetítésben is élmény volt hallgatni, hogy közvetítették, hogy tényleg azt csinál a mezőnnyel, amit szeretne. Nekem, mint elnöknek is egy nagyon jó érzés, de az egész szakmai stábnak, az edzőknek, a szülőknek, a gyerekeknek, akik segítettek a munkába, azért nem mindegy, hogy egy kétszeres Európa bajnok, világbajnok kislányunk van, aki már ugye menet közben nagylány lett. Zsófi idén az érettségit is maga mögött tudva, jól felépített versenyzéssel egész évben a nemzetközi élvonalhoz tartozott, de szem előtt már új célok lebegnek. Én is most vagyok edzőtáborban, hát ugyanúgy készülünk versenyekre, most első éves U23-os leszek, szóval egészen új lesz, meg kikerülök az ifjiből, de ugyanúgy haladunk előre, úgyhogy reméljük, minden jól sikerül. Szerafin Zsófia a következő idényben napi kétszer fog edzeni, és szeretné, ha megnyílna számára az út az 500 és az 1000 méter felé is, ami elmondása szerint nehéz lesz, hiszen 19 évesen kell felvennie a versenyt az U23-asok mezőnyében. A közelmúltban rendezték meg Kaposváron a 42. Adorjá József úszó emlékversenyt. A régiós viadalon 10 egyesület, csaknem 150 úszója állt rajt körre a Csík Ferenc versenyuszodában. Érkeztek résztvevők Pécsről, Mohácsról és Siklósról is. A kaposvári versenyuszodában a hagyományoknak megfelelően az első futamok előtt megkoszorúzták a torna névadójának emléktábláját. Korábbi egyesületi elnökünk és edzőnk volt egyben. Az ő tiszteletére mindig október közepére, végére helyezve rendezzük ezt az eseményt. Ez alkalommal is ugye szeptembertől kezdtek a sportolók visszaállni az edzésbe, a nyári szünetet követően. Ez úgymond egy felkészülési verseny szemléletében zajlik. Megnézzük, hogy ki hányadán áll a téli bajnokságok előtt. A 42. Adorjá József emlékversenyen 10 egyesület közel 150 úszója ugrott vízbe. Ez tényleg egy jó alkalom, hogy megnézzük, hogy mikben vagyok jó és mennyire. Például a 100 gyorsan, hogy van-e annyi állóképességem, hogy például a második felét bírjam a távnak, vagy például, hogy 200 gyorsan, még miket kell javítani. A régióból érkező fiatal úszók számára a Csík Ferenc versenyuszoda arra is remek lehetőséget nyújt, hogy lemérjék, hol tartanak a felkészülésben. Megyek a rövidpályás OB-ra, ahol 1500-en próbálok jobb időt úszni, és benne lenni az első 8-ba, és megyek decemberben úszonyos OB-ra, pedig megnyerni valami számot. A viadalt három ukrán úszó tette nemzetközivé. Somogyi színekben a házigazdák kiválósága Vince Marcell lett a legeredményesebb. Ő három arany és egy bronzéremmel zárta az erőpróbát. Gól nélküli első félidő után hármat rúgott a Székesfehérvár tartalék együttesének a kaposvári Rákóczi FC MB3-as labdarúgó csapata. A mérkőzésen kifejezetten jó formát mutattak Horváth Rudolf tanítványai. A délelőtti esőt követően ragyogó napsütésben kezdődött meg a vasárnapi találkozó, amelynek nem a tabella 13. helyén tanyázó vendégek voltak az esélyesei. Még úgy sem, hogy a hazaiak közül Bíró Dominik és Hampuk Ádám is a cserepadról hallgatta a kezdő sípszót, Pusztai Dániel pedig a múlt héten szenvedett súlyos sérülést. Ezzel együtt már az első félidőben látszott, jobb erőbből áll a kaposvári csapat, ennek ellenére 45 perc alatt gól nem született.
A szünet után aztán felpörgött a somogyi alakulat. A 49. percben Maier Milán ügyesen hozta magát lövőhelyzetbe, és 17 méterről jobb lábbal a jobb alsóba lőtt. Fentről úgy tűnt, hogy a többször is megpattant labda becsapta Gergely kapust. Egy percre rá komoly helyzetet dolgoztak ki a fehérváriak is. Horváth Fábián azonban bravúrosan szögletre hárította Ambach felső sarok felé suhanó lövését. Kicsivel később egy szépségdíjas kombinációt követően ismét a vendégek előtt adódott helyzet, de Csepregi 15 méterről kevéssel a Rákóczi kapuja mellé gurított. Időközben mindkét mester cserékkel próbálta felfrissíteni csapatát, ami úgy tűnik Horváth Rudolfnak sikerült jobban. A 84. percben bíró szögletét Hampuk csúsztatta tovább, a jobb kapufánál helyezkedő Harsányi Dániel pedig a jobb alsóba fejelt. Ezt a forgatókönyvet ismételték meg a rendes játékidő utolsó percében is a somogyiak, fejjel a jobb alsóba. Ezúttal Szederkényi Ádám volt szemfüles, aki ezzel be is állította a 3-0-ás végeredményt. Technikailag nem voltunk meg, sok hibával játszottunk, nem tudtuk megtartani a mérkőzés. Én azt mondom, első fél időben végig a labdát se a középpályán, se a támadó harmadba, amit készültünk, hogy a Kaposvár, ha a fejjel tolja itthon a védekezését, akkor van mögöttük terület, és a kontrából megpróbáljunk átmenetet játszani, lejátszani, kevés érintővel gyakoroltuk a héten. Erre lett is volna sanszunk, meg lehetőségünk, de ott a végjátékban rengetegszer technikai hiba csúszott. Nyilván a Kaposvárnak itt a első fél időben, jól emlékszem, azért volt egy 3-4 ilyen berőtt labdája, ami éppen hagytott a játékteret, a belső védőjük kétszer fölé fejelt, amit nem kontrolláltunk úgy. Aztán ott a második félidőben talán azt hiszem, akkor kaptuk az első gólt, ott az elején ugye 1-0 volt, utána én ugye bele is nyúltam a mérkőzésbe, próbáltam frissíteni, utána én úgy gondolom, aki látta a mérkőzést, pont ezt beszéltük felfelé veled, hogy a 3-0-ba kiindulva, nem a csapatunkat szépítvén, de tehát ezt a mérkőzést a rutinosabb csapat nyerte meg. Nyilván a 3-0-at nem megmagyarázva, de úgy érzem, hogy a 1-0-ig teljesen kontrolláltuk a mérkőzést, és nyílt volt, mert nekünk is voltak lehetőségeink. Nyilván ott a Kaposvár azért egy-egy lehetőséggel jelentkezett, hogy lezárhatta volna a mérkőzést. Aztán utána a másodikat megkaptuk pontrugásba, akkor kész volt a mérkőzés. Ha már jönnek a gólok, hogy jönnének több meccsen a gólok, akkor szerintem felszabadultabbak lennének a játékosok, mentek el pontok, de akiben bent van a Milán, az hozni fogja magát, a többieknek pedig szerintem több kell még. Igaz az az öt fiatal, aki majd adja a jövőre, itt vagy jövő év után a feljutási csapatot, az kimagaslóan teljesítés, gólokat is szereznek, ugye a Fábi ma például olyat védett emellett kapuba a 1-0, ami döntő volt, és tényleg itt a pontrugások azok erősségek, viszont ezek az ittszerek tény és való, hogy nagyon sok játékos kerül oda, de egyelőre ők ezt nem tudják, nem biztos koncentráció, inkább tapasztalat, vagy az, hogy jobban szerepeljünk, nőjön az önbizalom. Horváth Rudolf tanítványai azóta az ért otthonából is elhozták a bajnoki pontokat. A somogyi zöldfehérek akkor 2-1-re győzték le a házigazdákat, Babinski Bence és Ecker Milán góljainak, valamint Horváth Fábián nagy védéseinek köszönhetően. Kedves nézőink, Önök a Kaposport magazin november 13-ai adását látták, friss műsorral legközelebb 2 hét múlva jelentkezünk, addig is sporthírekért kérem, látogassák meg honlapunkat a www.kapos.hu-t, itt videókat is találnak. Köszönöm figyelmüket, a viszontlátásra!